megállapítása. De mit mond erről egy életmód tanácsadó? Erről és még sok minden másról fogunk beszélgetni Nyerjákné Sári Róza életmód tanácsadóval. Róza, légy szíves, először is mondd el nekem, hogy mi is az az életmód tanácsadó, ki az az életmód tanácsadó és mivel foglalkozik. Az életmód tanácsadó az elsősorban természetgyógyászattal foglalkozó szakember. Ebben vagyunk mi másak az egészségfejlesztő szakemberektől, viszont ha valaki életmód tanácsadó szeretne lenni, rendelkeznie kell egy alapdiplomával, tehát egy pedagógiai, egészségügyi vagy valamilyen humán orientációjú diplomával, mert hiszen egy csomó hozott információra van szükségünk, ismerje a pedagógiát, ismerje a pszichológiát, legyenek egészségügyi ismeretei, és erre építjük föl azt a módszertant, amivel ő a munkáját végezni fogja. Az életmód tanácsadó kifejezés az magában hordoz egy ellentmondást, mert tanácsot pont nem szabad adni. Ez azt jelenti, hogy mindenkinek személyre szabottan kell választani a lehetőségei közül, és én abban segítek neki, hogy ő megtalálja az utat a saját körülményei között, a saját egészségének a megvalósításához. Az egészséges életmód kialakítása, persze ma is erről hallunk és mindig, de ez valószínűleg, meg hát tudjuk is, hogy ez nem egyik napról a másikra történik. Milyen tanácsokat tudsz, mit tudnál kiemelni, hogy hogyan fogjunk ehhez hozzá, és mik azok a fontos tényezők, amiket végig kell mennünk? Hát szintén a WHO az alap, tehát a teljes testi egészség. Ez azt jelenti, hogy két alappillére van, a mozgás és a táplálkozásnak az egészsége. Ehhez hozzátartozik még nyilván a pszichés és a mentális egészség, és a szociális, ami arról szól, hogy amit változtatni nem tudunk, viszont a hozzáállást azt már tudjuk módosítani, hogy hogyan viszonyuljunk az egészségünkhöz, milyen értékek mentén éljük az életünket, egyáltalán mennyi örömet találunk az életünkben, mennyi szorongás van, mennyi félelem van, milyen eszközökkel rendelkezünk ahhoz, hogy megoldjuk a problémáinkat. Itt a megküzdési stratégiákra gondolok, a döntésekre gondolok, tehát ebben nagyon sokat tudunk segíteni. Említetted ugye a táplálkozást és a mozgást. Én magamról is tudom, még a táplálkozás az csak az megtalálom, hogy az egészséges táplálkozásnak az elemeit, meg azt figyelem, meg gyümölcs, meg zöldséget tegyünk. A mozgással nekem vannak problémáim, hogy otthon, vagy pedig csapatban, hogy elmenjek valahova tornázni. Te mit tanácsolsz erre? Véleményed szerint melyik a hatásosabb, vagy hatékonyabb? Én azt gondolom, hogy az a lényeg, hogy örömmel végezzük. Ha otthon végezzük, otthon is legyen benne öröm. Viszont, hogyha közösségben mozgunk, akkor ott már kialakul egy csapat körülöttünk, ennek a csapatnak mi részei leszünk. És ott jobban érezzük magunkat. Egyrészt a csapat a kontroll, hozzájuk mérjük magunkat. Szeretnénk ugyanolyan teljesítményt nyújtani, nem lemaradni. Ezen kívül pedig nagyon gyakran a problémák is megbeszélésre kerülnek a csoportok. Kis közösségek alakulnak, női közösségek, és akkor lassan megismerjük egymás életét, sorsát, egészségét, mindenről a véleményét, és hiányzik, ha valaki nem jön a csoportba. Tehát én azt gondolom, hogy csoport. Tehát mozgás, pihenés, lelki egyensúly, hogyan tudjuk ezt elérni? Szerinted a mai kor embere elegendőt pihen? Hát nem, semmiképpen nem. A szervezetünknek van egy bioritmusa. És ez a bioritmus, ez együttműködik a természettel, és nem véletlenül mondták azt a régiek, hogy tyúkokkal fekszünk, tyúkokkal kelünk. Igen ám, de a mai embernek a világítás, a kommunikáció, a média ott van az életében, és bizony az internet, meg az egyéb elfoglaltságok miatt nagyon későn fekszünk le. Ha éjfél előtt nem alszunk el, akkor a melatonin, a biológiai ritmusunk nem úgy működik, ahogyan kellene, rossz lesz a ritmusunk, fáradtak lesz. Ha fáradtak vagyunk, akkor teljesítményfokozókat használunk, pörgetjük magunkat, nagyon fölpörgünk, nem tudunk megnyugodni, akkor bevesszük a csendesítőszereket, úgyhogy teljes mértékben kiesünk abból az alapritmusból, és ez meglátszik az egészségünkön, kapcsolatainkon. Türelmetlenek vagyunk, nem tudunk várni, minden rögtön azonnal kellene. És ugye a pihenésnek a hiánya, ugye a stresszes életmód, meg a stresszes életmód. Most beszéljünk egy kicsit a stresszről.
hogy a korunk népbetegsége, tehát hogy mindig stresszesek vagyunk, mindenütt idegesek vagyunk, feszültek vagyunk. Mégis Selye János, aki ugye a stresszelméletnek a megalkotója, azt mondta, hogy a stressz az élet sava borsa, stressz nélkül üres semmék lennénk. Hogy is van ez valójában? Jó vagy rossz a stressz? Igen, hát a stressz az értünk van, a szervezetünk tökéletes. A stressznek az a feladata, hogy az embert a feladatainak az elvégzésére alkalmassá tegye. A stresszel kapcsolatos központjaink azok ugyanott vannak az agyunkban, a nyúlt agyban, ahol az életfontosságú központok. És erre azért volt szükség, mert még az evolúció hajnalán, amikor az élete függött az embernek attól, hogy ha veszélyhelyzet volt, akkor üssön vagy fusson, ezért aztán ez az egész szabályozás nagyon összefügg. És hogyha a stressz, mint állapot, tehát, hogy szapor a szívműködés, hogy megemelkedik a vércukorszint, hogy sorolhatnánk a stressznek a tüneteit, egy készenléti állapotba helyeznek minket, azt hogyan vezetjük le, az itt a probléma. Mert régen az emberek kimozogták magukból, elment kaszálni, kapálni, megküzdöttek a legények, tehát mindenféleképpen kimozogtam magából. Nem maradt ott a szervezetébe, és ezek a stresszhormonok, amiket nem használunk föl, ezek ellenünk fordulnak. És így alakul ki a jó stressz mellett a rossz stressz, ugye a distressz, és ez már károkat okoz a szervezetben, mert megfeszülnek az erek például, és jön a következő stressz, és jön a következő stressz, és lesz belőle magas vérnyomás, és lesznek belőle stresszbetegségek, és nem tudjuk megoldani, nem tudjuk kitalálni, hogy mit kezdjünk az életünkben ezzel a kihívással, mert a mai ember életében nagyon sok a stressz. Gondolom, ezt szeretted volna kérdezni, hogy mitől vagyunk mi mások, vagy mi a probléma a mai kor emberével, tehát mik azok a kihívások, amik még stresszesebbé teszik az életünket. Tehát a mi agyunk az egy tökéletes biokomputer, és nem csak a valódi stresszre reagál, hanem a félelmeinkre, az elképzelt stresszre. Tehát ha én elképzelem, hogy egy óra múlva injekciót fogok kapni, akkor nekem már most feszülnek az izmaim, és ott vannak a stressz hormonok. Tehát az elképzelt stressz, munkahelyi körülmények, aztán a párkapcsolati problémák, a megélhetési stresszek, a televízióban látott képek, mert a képek ugyanúgy beindítják. Tehát nem kell, hogy én ott legyek, ahol lőnek Ukrajnába, de látom, és akár akarom, akár nem, ez működik. És megemelkedik a vérnyomás, és nem tudjuk, nem vesszük észre, hiszen tudjuk, hogy a vérnyomás milyen alattomosan támad. Tehát folyamatosan jönnek a stresszek, és erre egyetlen egy mód van, hogy mozogjuk ki magunkból. Azt mondja a pszichológia, Bagdi Emőke nagyon-nagyon erősen támogatja, hogy durva nagy mozgásokat végezzünk. Minél jobban próbáljuk meg kipréselni magunkból ezeket a hormonokat, ezeket az indulatokat. Erre dolgozták ki a progresszív relaxációt. Még visszatérve egy kicsit a kihívásokra, én egyszer beszélgettem a barátnőmmel, és nagyon erősnek akar tűnni a gyereke szemébe. A félelmekről beszélgettek, hogy anya, én ettől félek, attól félek, hogy te félsz-e valamitől, és az anyuka azt válaszolta, hogy a bátor anyukák képét mutassa, hogy ő nem fél semmitől. És amikor én beszélgettem vele, akkor mondtam neki, hogy szerintem ez nem teljesen így van. Szerintem is sokkal konkrétabb, sokkal általánosabb, és sokkal másabb dolgoktól, de igenis, hogy vannak félelmeink. Te hogy gondolod ezt? Hát tulajdonképpen kellenek, hogy legyenek félelmek, hiszen az önvédelem miatt ez fontos, mert hogyha valakinek nincsen, akkor az nagyon-nagyon kockázatvállaló lesz az életében, sok mindenbe belesodorhatja magát. Mi úgy gondolkodunk erről a komplementer medicinában, hogy az egyensúly megtartása fontos, tehát a mértékletesség. Kell az, hogy jöjjenek a kihívások, de mértékkel. Tehát nem jó az, ha két végéről égetjük a gyertyát. Az sem jó, ha nincs kihívás, mert akkor az ember ellaposodik, ellustul, nem tudja edzeni a személyiségét, az ügyességét, a találékonyságát. Tehát kell, de be kell lőni azt a középszintet, ami a mérték. A munkahelyi stresszt is említetted, és ugye az a félelmekkel kapcsolódik, mert most azért tudjuk, hogy
félünk attól, hogy megszűnik a munkahelyünk, az anyagi biztonságtól való félelem. Tudsz esetleg valamit ezzel kapcsolatosan tanácsolni? Hát itt megint ott vagyunk, hogy ki hogyan tud megküzdeni. Az egész stresszkutatásban az a különlegesség, hogy mindnyájunkra másképpen hatnak ezek a kihívások, és másképpen reagáljuk le. Van olyan ember, és ezt mi itt láttuk, amikor tönkrement a gyár, hogy belehaltak abba, hogy elveszítették a munkájukat. Nem voltak meg azok a technikák, amivel tudott volna saját magán segíteni. A másik ember pedig megrázza magát és megy tovább, és nincs semmi baj belőle. Tehát különbözőek vagyunk. És hogy miért vagyunk különbözőek? Azért, mert az, hogy a stresszre hogyan fogunk reagálni, egészen kicsi korban eldől. Vagyis még a csecsemőkorban. Az, hogy édesanyánkkal milyen a kontaktus, hogy volt-e részünk abba a biztonságba, amit csak a családból hozhat az ember, a feltétel nélküli szeretetből, az elfogadásból. Azt mondja a pszichológia, hogy aki ilyen családi háttérből indul, az golyóállóvá válik a stressztől. Nem én találtam ki, a pszichológia, tehát golyóálló. És azok az emberek tudnak harcolni, tudnak megküzdeni, mindent kibírnak. És akkor tulajdonképpen el is jutottunk oda, hogy a stresszben, a technikákon, a módszereken kívül nagyon-nagyon fontos, hogy hogyan viszonyulunk önmagunkhoz, és milyen társas kapcsolataink vannak. A bizalom, az összetartozás, a biztonság, ezek azok, amelyek segíthetnek nekünk. Még mielőtt elkezdünk beszélgetni ugye a megoldásokról és a különböző olyan copingokról, amik segítenek a stressznek a leküzdésére, azt is tudjuk, hogy nem szívesen valljuk azt be, hogy gyengék vagyunk, vagy valahol fáj, vagy valami nagyon stresszel bennünket, nagyon bánt bennünket. Mik azok a tünetek, mi a stressznek a folyamata, hogyha erről beszélnél egy kicsit, hogy hogyan ismerhetjük fel, hogy most már akkor több kettőnél? Hát nagyon sok arca van a stressznek. A legismertebbek ezek a vegetatív tünetek, amelyek jelentkeznek. Azt érzi az ember, hogy hirtelen melege lesz, azt érzi, hogy a szaporában ver a szíve, azt érzi, hogy összeszorul a gyomra, tehát egy teljes készenléti állapotba kerül, és ilyenkor sajnos ezeket a tüneteket nem tudjuk megoldani, de késleltetni tudjuk a reakciót. És ilyenkor van az, hogy az ember azt mondja, hogy fel vagyok pörögve, hogy ki vagyok készülve, és ebben az állapotban hazamegy, és akkor beleköt a feleségébe, vagy a férjébe, vagy belerúg a macskába, tehát valahogy mindenféleképpen egy szelepet próbál keresni, amin ezt levezetheti. És akkor a következménye az lesz, hogy otthon családi problémák lesz, mert a feleség sem tudja, hogy nem ráharagszik, hogy nem ellene irányul, és például egy pszichológus kidolgozott egy olyan rendszert, aminek az a lényege, hogy mondogass magadnak azt, hogy nem rám céloznak, nem nekem szól. És hogyha te ezt tudod, akkor egyszerűen hagyod, hogy elmenjen melletted, és nem reagálsz, és nem csinálunk a kicsike kis problémából még nagyobbat. Tehát így éljük a stressz nap, mint nap. Most ugye egészségről beszélgetünk a mai napon. A stressz mennyire befolyásolja az egészségünket? Hallunk ilyenről, hogy pszichoszomatikus betegségek. Valós ez? Tehát a stressz valóban megbetegíthet, tehát okozhat szervi problémákat is már? Így van. Az, hogy milyen szervi problémákat okoz, megint csak visszamegyünk a csecsemőkorba, tehát a leggyengébb helyen fog támadni. Ez azt jelenti, hogy mi genetikailag nagyon sokféle hajlamot hozunk magunkkal. Ezek a betegségek nem valósulnak meg csak akkor, hogyha egy megfelelő kapcsolódás kialakul. Tehát egy megfelelő nyitott állapotban találkozunk egy ingerrel, és ez fogja létrehozni. És ugye ez a nyitott állapot, ez azt jelenti, hogy ott van a génjeinkben. Viszont, hogyha van egy munkahelyelvesztés, van egy valamilyen probléma, akkor abból az én leggyengébb területemen fog kialakulni a betegség. Van, akinek mellrákja lesz belőle, van, akinek stroke lesz belőle. Tulajdonképpen a mi életmódunk mellett gyakorlatilag az ország nagy része készen áll arra, hogy bárhol kijöjjön valami.
mert azért katasztrofális az egészségkultúra, és katasztrofális az egészségi állapot a magyar népesség körébe. És ez azért, bocsánat, még ezt szeretném elmondani, hogy ezek olyan szokásokra épülnek, amiket nekünk át kellene alakítani, és az életmód tanácsadásnak ez a lényege. Életmódváltás, átírni a szokásokat, a legnehezebb. Pont a következő kérdésem egyébként pont ez lett volna, hogy milyen megküzdési stratégiákat, milyen technikákat tudnál tanácsolni, vagy aki hozzád fordul tanácsért, azoknak mit szoktál mondani, hogyan tudják a stresszet leküzdeni, vagy ezeket a dolgokat már valóban kiabálni. Tehát mondtam, hogy az egészségkultúránk az nem tartalmazza a segítségkérést. Tehát hozzám az emberek, vagy a pszichológushoz, vagy az egészségügybe csak akkor kerülnek, ha valami fizikai probléma van. Tehát hozzám azért jön el, mert magas a vérnyomása, mert túlsúlya van, mert stroke volt, tehát hozzám a problémájával jön, és hozzám azért jön, hogy szeretnék változtatni, de nem tudom, hogy miben. És amikor elkezdünk először fizikai szinten dolgozni, fitoterápiával, mozgásterápiával kialakul egy kapcsolat, és akkor menet közben fogunk rátérni az életmódra, az életvezetésre, az életstílusra, a negatív, káros szokásoknak az átalakítására, és ez egy hosszú folyamat. Nem megy egyik napról a másikra, pontosan azért, mert át kell írni a szokásokat. Megint csak Bagdi Emőkére hivatkozok, mert ő nagyon nagy hatással van rám. Tehát Bagdi Emőke azt mondja, hogy itt a homlokunk közepén, ahol az indiaiak, az ájurvéda szerint azt mondják, hogy itt van a harmadik szem, a tudósok, méghozzá azok a tudósok, akik a rezgéskutatással foglalkoznak, azok segítségével feltártak egy központot az agyunkba. Tehát itt van egy olyan terület, ahol nagyon nagy számban fordulnak elő receptorok, amelyek ezeket a rezgéseket érzékelik. A pszichológusoknak ez azért nagyon fontos, mert ezek a rezgések segítik azt, hogy átírjuk a szokásainkat. És kidolgozták azt a módszert, hogy ha egy szokást át akarunk alakítani, akkor azt napi rendszerességgel, de legalább 28 napon keresztül azonos időpontban ugyanúgy végezzük, ugye itt a holtciklusra is gondolunk, tehát 28 napon keresztül, hogyha én hátrafelé szeretnék kimenni az ajtón, akkor 28 napig kell gyakorolni ugyanúgy, és akkor át fogom írni a szokásaimat. Ezt most tréfásan mondtam, de bármilyen szokás átírható így, hogyha ezt az egy hónapot erre rászánjuk. Tulajdonképpen most majdnem nem válaszoltál is a kérdésemre, de mégis felteszem, hogy meg lehet-e előzni a stresszt? Hát én azt gondolom, hogy nem kell a stresszt megelőzni, mert a stressz az értünk van, véd minket. Amit tehetünk magunkért, hogy folyamatosan elengedjük azt, ami nem tartozik ránk, és nem engedjük be azt, ami nem a mi stresszünk. És szeretném azt mondani, hogy a televíziót gyakrabban kellene kikapcsolni, nem kellene annyit ülni az internet előtt, és hogy az életünket úgy kellene kialakítani, hogy az a nyugalom és béke, biztonság benne legyen, ami értünk van, és minket támogat. Majdhogy nem összefoglaltad, de mégis kérlek, hogy egy gondolat elejéig, vagy 2-3 gondolat elejéig légy szíves, foglald össze, hogy mégis mit tanácsolnál azoknak, akik ide eljöttek, és nekünk, hogy hogyan éljük az életünket. Én azt gondolom, hogy most egy másik pszichológusra fogok hivatkozni, Csíkszentmihályi Mihály, aki azt mondja, hogy a flow, az életöröm. Tehát lássuk meg mindenben a jót. Örüljünk neki. Tulajdonképpen az ember nagyon nehéz élethelyzeteket bírt már ki. Ez az ország háború után a nyomorból kijött, felépítettük az országot, egészséges fiatal embereket neveltünk, és mindezt úgy, hogy az emberek hittek valamibe. Tehát csak akkor lehetünk egészségesek, hogyha nem mindig kesergünk, ha nem mindig a rosszat feltételezzük, hanem megpróbálunk az erősségeinkkel kombinálni. Ami jó, abba az irányba kellene menni, amit tudunk, azt kellene gyakorolni, ne legyenek olyan vágyaink, amelyek elérhetetlenek és teljesíthetetlenek.
Igen, én is mindig ezt mondom, hogy sajnos amellett szoktunk elmenni, ami a legértékesebb, vagy legalábbis ami az apró örömeket tudja hozni, hogy kék az ég és zöld a fű, és csiripelnek a madarak, és ez biztos, hogy az ember csak akkor látja meg, amikor nagyon nagy bajban van, és úgy látom, hogy te is ugyanezen a nézőponton vagy, hogy ezeket kéne meglátnunk, az apró örömeket kihasználni, és nem mindig csak hajszolni az életed. Én köszönöm neked a jó tanácsokat, és köszönöm, hogy beszélhettünk erről egy keveset. Én úgy gondolom, hogy még te is itt maradsz, hogyha valaki szeretne neked személyesen vagy négy szem közt egy beszélgetés erejéig, még biztos, hogy a szolgálatára állsz bárkinek itt. Köszönöm szépen. Én is köszönöm a lehetőséget.